Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban. A mai napon ilyen tarhonyás, lecsókolvászos ételt csinálok, tehát ilyen pásztortarhonyaszerű, csak nem lesz benne krumpli. Most úgy valami egyszerűre vágyom, illetve azért valami gyorsra is, úgyhogy ezt fogom összedobni. Ami ugye kell hozzá, az egy lecsókolvász, egy paprika, egy paradicsom, van egy fél hagymám megkezdett, úgyhogy azt fogom felhasználni, illetve ha még emlékeztek, a muncsos csomagban volt tarhonya, amit ugye kaptam, most fogom először használni, úgyhogy már csak emiatt is gondoltam, hogy végre együnk valami tarhonyásat, hogy fogyjon, hisz ez 1 kiló. Úgyhogy ez egy jó darabig elég lesz nekünk, úgyhogy ebből fog készülni a mai ebéd, lássunk is neki. Felaprítottam a paprikát, a hagymát, a paradicsomot, és nyomtam ide 3 gerezd fokhagymát, ezt most így mindegyszerre belerakom. Mivel ilyen füstölt húsom nincsen, és gondolom azért az nagyon sokat dobna neki, ezért ilyen füstölt paprikát fogok ide belerakni majd, amikor már egy kicsit megpuhultak a zöldségek, meg persze só, bors, és lepirítom először egy kicsit a lecsókolbászt, és csak utána öntöm rá a tarhonyát, meg a vizet. Megmondom őszintén, még soha nem csináltam ilyet, de hát úgy tudom elképzelni, hogy egy ilyen pörköltszerű alapja van, mint minden magyaros ételnek. A lényeg, hogy az ízek jól összeérjenek, és akkor biztos, hogy finom lesz. Mehet bele egy ilyen, hát egy fél kanál füstölt paprika, meg egy fél kanál sima. Így mindegyik fogy. Kóstolunk egyet. Szerintem a tarhonya még nem jó, viszont kíváncsi vagyok ugye, hogy mennyire sós vagy sem. Egy pici sót rakok még bele, de ugye a tarhonya is kezd egész jó lenni. Lehet, hogy majd még egy pici vizet kell hozzá rakjak. Meglátom, mert azt se akarom, ugye, hogy nagyon száraz legyen, de azt se, hogy levest tegyünk. Sziasztok! A mai ebéd az egy tejszínes csirkés nyokki lesz, amihez vettem ugye fél kiló csirke mellett, egy csomag nyokkit, igen tudom,
Meg lehetne csinálni itthon is, de ez azért eléggé meggyorsítja a folyamatot, és én szeretem ezeket a Chef Selectes termékeket. Ami kerül még majd bele, az egy paprika, ez amúgy lehet kápja is, hogyha éppen az van otthon, illetve van egy megkezdett vöröshagyma, azt fogom felaprítani, fog belekerülni fokhagyma, chili, főzőtejszín, és ugye ezt mind összekeverem egy serpenyőben, és hogyha készen van, akkor utána egy tepsibe fogom belerakni, és megszórom sajttal, úgyhogy lássunk is neki. Megmaradt pont egy adag csirkés nyokki, illetve még tegnapról a tarhonyás sushi, úgyhogy ezt fogjuk ebédelni holnap. Sziasztok! A mai napon csinálunk egy levest, méghozzá egy ilyen köris, rákos, kókusztejes, pakcsolyos tésztás levest. Pár hozzávaló kell tényleg csak hozzá, és mindent egy edényben lehet megcsinálni. A szokásos rákokat fogom felhasználni, amit ugye mi a metróban szoktunk venni. Ennek most a pucolási folyamatát nem mutatom meg megint végig, ezt láthattátok már egy-két másik videóban, de belinkelem valamelyiket, hogyha esetleg érdekel titeket. Ezt most gyors megpucolom, vagy lehet legalábbis egy adagot belőle, és állítsuk össze a levest. A receptet majd, mint mindig, a leírásban megtaláljátok. Most beleöntöm a kókusztejet, a leves alaplét, a gochujjangot beleteszem, illetve a mogyoróvajat és a körit. Egy kicsit azt felforraljuk, vagy hát felfőzzük, és utána mehet bele a többi hozzávaló, mert mind a ráknak, a tésztának, meg hát ugye a pakcsolynak tényleg csak 2-3 perc kell, hogy megfőjjenek, úgyhogy ez egy viszonylag gyors étel ilyen szempontból.
megkóstolom az alaplét. Most egy pár percig főztem csak össze, de minden ugye felolvadt, mármint hogy a gochujang, meg ugye a magyaróvaj. Fú, nagyon jó. Végül úgy döntöttem, hogy a tésztákat inkább külön főzöm ki, mert egyrészt ugye semmiképp nem szeretném, hogy nagyon puhák legyenek, úgyhogy amint felforrt a víz és kész a tészta, csak utána rakom bele a rákot meg a pakcsolyt a levesünkbe. Nagyon finom, krémes íze van. Most csinálok ilyet először, mert nem olyan régen találtam rá erre az Instagramon, úgyhogy gondoltam, hogy mindenem van itthon szinte, egyedül ugye a pakcsolyt kellett megvenni, azért úgy döntöttem, hogy akkor ma ez az ebéd, meg hát ugye ősz van, úgyhogy a leves az ilyenkor bármikor jöhet. Sziasztok! A mai napon lazacot fogunk enni. Ez az utolsó darab lazac, amit még annó a metróban vettünk. Ugye mi azt hát harmadoljuk, negyedeljük, attól függ ugye, hogy mekkora, de a lényeg, hogy mindig akkora darabokat vágunk le, hogy egy-egy ilyen vastagabb szelet kijöjjön belőle, tehát egy evésre. Ugye ezt tegnap este elővettem a mélyhűtőből. Lesz hozzá pakcsoly, ugye tegnap is a körisleveshez pakcsolyt használtam, mert ugye abban a csomagolásban 2 van, viszont a leveshez 2 sok lett volna, így legalább van ehhez is most köret. Ezt majd egy kicsi szójaszószon fogom megsütni, megpárolni. A lazacot meg csak simán sósan, hogy ugye ne legyen túl erőteljes a szójaszószíz. Rizs, mint mindig beáztatva, ezt meg fogom szórni egy kis szezámmaggal, illetve a rizsre is kerül a szokásos kis díszítés, ízesítés, és lesz hozzá egy kis savanyúság, mint mondtam az Ázsia boltos vásárlásnál, ezt mi van, hogy ilyen savanyúságként esszük, nem csak a sushihoz, de így egy ilyen sült ételhez is, főleg halhoz, ebből is veszek ki egy keveset, úgyhogy ebből a pár hozzávalóból lesz ma az ebéd, lássunk is neki.
Amint látjátok, még 2 adag maradt, tehát hogy kétszer tudunk enni még ebből a csirkepaprikásból. Lehet, hogy egy kicsit hígabb lett a mai nap, viszont holnapra már szerintem tökéletesen besűrösödik. Ilyen ez a pörkölt, hogy másnap általában sokkal jobb szokott lenni. Na de a lényeg, hogy én ezzel a recepttel vagy étellel búcsúzom is mára. Remélem, hogy tetszett ez a videó. Mint mindig, ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor. Sziasztok!